Gyertek, lesüljenünk innét a szép napsütésből a felhőparton, ami ott látható. Ott már nem lesz ilyen szép napsütés. Na nézzük! Kezdődik mindjárt a felhőhatár. Már kezdek ezen fázni, tartom a telefont. Na itt már majd besűrősödik. Van egy kis napsütése, nem jut el idáig. Itt nem jön látni még a havat se. Csak úgy megy az ember vaktába. Hoppá! Vannak kis buckák. Kell koncentrálni. Nem tudom látni valamit. Én nem sokat látok. Ja, itt van egy oszlop. Jobbra. Áj. Hát igen, felsüt. Itt meg olyan, mint otthon. Na mindegy, én legalább láthatok napsütést. Ilyen kisgyerekek is pihennek. Egy másik. Nem lehet elég korán elkezdeni. Felvonó, egy másik. Na mindjárt én is leérek a felvonóhoz. Itt már gyülekeznek a népek. Itt a szék. Megérkeztünk. Szünet.